Szép jó estét kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket, Brauer Péter vagyok, és mint ígértem, ebben a rökkenő melegben is, augusztus 20-a után is, amikor a hőmérő vagy 33 fokot mutat, este 7 órakor itt vagyok különleges vendégekkel, most egy testvér párakat horogra, Zacher Dani a jobb kezemnél, és Zacher Gergő a bal kezemnél. Ha ezelőtt 20 évvel lettek volna a stúdió vendégei, akkor azt mondtam volna, hogy két csodagyerek, a papa Magyarországról, a mama Kubáról, és ime az eredmények, de hogy csodagyerekek vagy nem, az majd kiderül a műsor végére, és akkor talán kezdjük azzal, ami közös bennetek, és megpróbálunk tegeződni. Dani és Gergő, mind a ketten tulajdonképpen sportoltok. Ez így van. Melyikötök ért el több eredményt, és a másiknak legyen kisebbségi érzése? Sikeresebb azért az első szülöttebb volt, azért mindig sikeresebb a sportban. Én azért kicsit jöttem, mentem a sportban, szerettem, de a igazi ilyen nagyobb, szép eredményeket azt itt velem szembe ért el az úriember. Igen, Gergő, és arra gondoltam, hogy tegnap, amikor először találkoztunk, akkor volt a kezeden egy nagy gyűrű. És meg voltam győződve róla, hogy te biztos egy rapper vagy úgy igazából, és ilyen afroázsiai kis szakálka, és minden, és Amerikába egyetemen. Aztán elkezdtünk beszélgetni, de most látom, nincs rajtad. Minek köszönhető ez a csodagyűrű? Hát ez kint Amerikában egy szokás, hogy egyetem nyer egy bajnoki címet, mint csapat, a pontverseny alapján kapnak egy ilyen szép bajnoki pecsétgyűrűt, és szerencsém volt egy olyan egyetemre kijutni, ahol az egyetemi csapat dominált ezt a bajnokságot már 4 éve, és az utolsó negyedik évben is részt tudtam venni velük, és nagyon szép eredményt elértünk össze. És erre mindegy ilyen pápai gyűrűre, nem csak a monogramod van rajta, hanem a neved is rá van írva. Akkor kezdjük azzal a nézőim, hogy nincs itt a papa és nincs itt a mama, de már említettem, hogy a papa Magyarországról, a mama Kubából való, de itt születtetek ezen a tájon, igen? Pontosan, mind a ketten a 3. kerületben, Óbudán. Ó, óbudai gyerekek. És akkor, amikor picik voltatok már, akkor is lehetett látni a mama genetikáját is rajtatok? Hogy nem ugyanolyanak vagytok, mint a többi óbudai gyerek? Hát lehetett látni rajtunk nyilván, mert azért az a trópusi bőrszín az megmarad rajtunk. Az nagyon egészséges. Igen, nagyon egészséges. Rendkívül jó, hogy trópusi, igen. Nagyon jó is, de mindenképp, amikor már Spanyolországba éltünk később, akkor látszott meg rajtunk ez a sötétebb bőrszín a nap miatt. És hát igazából ott jobban is beilleszkedtünk, mert ott ugye a tengerpart közelében mindenki ilyen barnább bőrű, és jobban élvezi ezt a trópusi mediterrán körülményeket, nem úgy, mint itthon, de azért mindenképp úgy vagyok vele, hogy óbudaiként vagy budaiként, igazából magyarként azért az a szín szokatlan, mert a nap nem olyan erősít. De van, amikor erősít is. Kérdezem Danit, milyen nyelven mesélt a mamátok nektek, ha mesélt? Spanyolul általában, ez mindig kiskorunkban otthon, anyukám az erőltette a spanyolt, inkább spanyolul mesélt, apukámmal természetesen magyarul, és ugye a hétköznapi életben jöttek a gyerekek óvoda jobbra-balra, úgyhogy az is magyarul leginkább. De anyukánkkal tényleg az megvan, hogy ő spanyolul mesélt leginkább. Apukánk is mesélt magyarul, de az a spanyol az tényleg úgy megmaradt. Értem. Az általános iskolai tanulmányokat hol végeztétek? Itt vagy már Spanyolországban? Itt kezdtük el, és én, ha jól emlékszem, 3. voltam, amikor kimentünk Spanyolországba, és hát igazából egy ilyen fele-fele volt. A Dani pár napot járt itt általános iskolába, aztán Spanyolországban volt, ahol megkezdtük úgymond a tanulmányokat. Dani, mondható, hogy Spanyolországban nevelkedett fel is súlyúval. Igen, nekem volt pont egy érdekes jelenet, mert ugye itthon én december 28-án születtem, úgyhogy évvesztes vagyok. Spanyolországban nincsen annyi évvesztes, úgyhogy elkezdtem pont azt az 1-2 hetet itthon az elsőt, és utána kiköltöztünk, és pont akkor Spanyolországban áttettek engem másodikba. Elsősként és évvesztesként, úgyhogy így elsőre így néztem, így jött a kisgyerek, hogy akkor nem erre megyünk fogra. Na, de be tudtad hozni a lemaradást?
Be, úgy néz ki, hogy ez valahogy csak igen. Remélem. Hol kezdődött tulajdonképpen a sport? Ki volt sportosabb, a papátok vagy a mamátok? Mind a kettő sportolt. Anyukám azt tudom, hogy szertornászként kubai atlétikai táborokban megjelent. Apukám is azért mindig edzegetett, de ilyen élsportszerűen úgy, mint mi, egyikőjük se, de mind a kettő sportolt. Utána valahogyan úgy voltak vele, hogy akkor mi hátra elérünk valamit az élsporttal. Azért te a gimnázium években visszakerültél Magyarországra, nem? Igen, mind a ketten visszakerültünk Magyarországra, pont a sport miatt, hogy akkor adjunk neki egy nagyobb lehetőséget itthon. És melyik egyesületbe kezdtetek pancsolni? Hát ez úgy kezdődött, hogy a Kőbányán, ott a határúti medencébe kezdtük el, mikor visszajöttünk Magyarországra, majd lett belőle a Fradi, és utána volt kisebb váltások, volt MTK, kicsit a Vasasban is ott voltunk, de ahol megkaptuk ezt az első löketet itt Magyarországon, a magyar úszói kultúrában az a Kőbánya volt, KSC. Milyen volt korán reggel fölkelni és edzésre menni? Szenvedős. De utána a medencéből kijönni, az nagyon jó érzés volt. És úgy kettesbe, vagy valaki elvitt titeket azért a reggeli edzésekre? Hát általában szerencsénk volt, hogy mindig közelebb laktunk az úszodához, tehát gyalogoltunk, vagy BKV-ztunk, de hát mindig ketten megoldottuk egymással. Próbáltuk egymást vidítani, úgy első pár hetekben már azért mégis hozzá kell szokni ez a hajnali fél ötös keléshez, és főleg télen ugye nekünk Spanyolországban azért nem voltak ilyen telek, mint itthon, tehát mikor reggel kell menni a majdnem, hogy mínuszba edzésre, azért az ott volt olyan, hogy forduljunk vissza és menjünk aludni, de hát... De ha jól értem, akkor a sport az lökött ki titeket Amerikába, nem? Pontosan, szóval a sporttal köszönhetően kaptunk egy olyan lehetőséget, ami azért nagyon sok fiatalnak nem adódik meg. Úgyhogy ez egy nagyon jó élmény. Én is most negyedik évemet fogom majd kezdeni kint az Egyesült Államokba egyetemen, de ezt sport nélkül van nagy valószínűséggel nem tudtam volna elérni, úgyhogy az kellett. Lehet, hogy lettek volna normális tanulmányi eredmények, de az a sport volt az az utolsó löket, amivel az ember meg tudta tenni azt a nagyobb ugrást. És mi leszel, ha nagy leszel? Mit tanulsz? Remélem hangmérnök valami jobb helyen. Hangmérnök és zenei producernek tanulok. Elején az zene miatt mentem bele, mint minden fiatal, akkor csináljunk valami érdekeset, valami menőt, és akkor zene. De utána elkezdtem a pályafutást, meg így elkezdtek tanítani a hangmérnök szakra, és igazából rájöttem, hogy ez egy nagyon jó szakma. Úgyhogy boldog vagyok, hogyha zenész leszek, de boldog vagyok, hogyha csak hangmérnök leszek. Úgyhogy majd még kiderül, hogy merre visz az élet. De hogyha hangmérnök, akkor örülnék, hogyha valamilyen posztprodukcióba tudnék hangokat kép alá vágni, azt elfogadnám bármikor aláírni. Oké, és akkor nézzük, aki már előtted van egy évvel, Gergő bátyádat, te mit tanulsz? Te már a masterodat csinálod, ha jól értem. Én a masteromat már befejeztem, az első diplomám egy reklámszakos, kreatív reklámszakos diploma volt, ugyanabban az egyetemen a Dani most tanul. Áruljuk el a nevét ennek az egyetemnek. SCED. Savannah College of Art and Design. Így van, ott tanultam én is, most ő ott mindjárt befejezi a dolgot, és most én a Kaiser University-be West Palm Beach-en fejeztem be a master diplomámat, ezt pedig Business and Administration-be, marketing volt a fő koncentráció ennek a diplomának. Te már a 27. kemény évedet gyűröd, szemtelenül fiatalon, és ma még versenyszerűen úszol, vagy inkább edzel már? Hát ez egy nagyon jó kérdés, mert olyan régóta úszunk, hogy ezt nagyon nehéz lenne csak úgy kivenni az életünkből, tehát próbálom még ezt a... Készülve a műsorra, végignéztem, hogy az eredményeide, de hát jelentem alásan egy kukkot, nem értettem belőle, úgyhogy hozd meg a nézőkkel, hogy nem csak pancsoltál a vízbe, hanem... Hát nem csak pancsoltam, szerintem azért mégse egy olimpiai szintű úszó vagyok, de hoztam a kötelezőt az egyetemi csapatjaimnak, hoztam remélhetőleg a kötelezőt az itthoni egyesületeknek is, de mindenképp büszke vagyok arra, amit kint elértem ott Amerikában, mert
az ott egy, nem sok magyar meri megtenni ezt a lépést, hogy itthon hagy mindent, és kimegy Amerikába egy sport miatt, ismeretlen helyszínre. Tehát ez egy olyan büszkeség volt, hogy ott még sikereket is el tudtunk érni, nem csak hogy helytállni, hanem egy újabb mércét feltenni, hogy magyarok Amerikában nem csak hogy top 8-ban benne vannak egy egyetemi bajnokságban, hanem meg is nyerik, egyetemi rekordokat úsznak, vagy országos egyetemi rekordokat, és ez egy büszkeség nekünk is, de ahogy az egyetem kezel minket, mi sportolók, az ott egy teljesen más. Egy unikum? Így van. Azért. Na de Amerikával tudjuk, hogy kincseket nem engednek csak úgy szabadon, tehát nem engedik. Hogy mondtak le rólad, tehát hogy hagyták, hogy nem még beléd fektetni és légy olimpikon is? Hát sajnos kint meg van szabva, hogy egy sportoló 4 évet úszhat csak, vagy 4 évet sportolhat egyetem alatt, és sajnos az be is fejeztem, azt a 4 évet leúsztam rendesen, és szomorú, de ott volt a vége az egyetemi pályafutásnak. Na de ha jól értem, akkor ma már segédedzőként vagy jegyezve. Igen, ez egy szintén az ottani ismerettség miatt adódott. Az edzőkkel nagyon jóba lettem az 5. évenben, és jött ez a lehetőség, hogy lehetnék segédedző, és én ezt át se gondoltam, ezt muszáj volt elfogadnom, mert ugye fontos számomra, hogy a sportnak vissza kell adni. Nagyon sok mindent kaptam a sportnak köszönhetően, nagyon hálás is vagyok, és úgy gondoltam, hogy ez volt a legjobb dolog, hogy én visszaadjak a sportnak úgy, hogy akikkel közel is úsztam, együtt szenvedtünk, együtt nevettünk, most kintről, a medence partjáról próbálom őket biztatni, és újabb sikereket együtt elérni. Értem, és akkor mi vár rád, Dani? Rám? Ez egy nagyon jó kérdés. Én a sportban egy kicsit nekem rögesebb volt az út az úszásban, sikerült nekem is azért bizonyos eredményeket elérni, de leginkább nekem a sport emberileg segített, hogy ugye a sport ad egy alapot az embernek, hogy nem biztos, hogy mindig a sikerekben kell mérni, hanem azért a sportban meg kell tanulni küzdeni. És nekem leginkább nagyon sokat tanultam a sportnak köszönhetően a küzdésről, az, hogy most lehet, hogy nem jönnek az eredmények, de attól meg ugyanúgy bele kell tenni a munkát. A nehéz munkának azért valamikor remélem csak meg lesz a gyümölcse. Néha csak ugye meg kell találnunk azt, ami a szívünkhez közeli. Most lehet, hogy az élsport az nem, ami nekem meg volt írva a nagykönyvben, hanem lehet, hogy pont ez most az a hangmérnökség. Úgyhogy leginkább abban szeretnék valamilyen szebb sikert elérni. Nem azt mondom, hogy akkor a világ tudja a nevemet, de valami kellemesebb sikert elérni egy olyan szinten, hogy jól elhelyezkedni a munkahelyemen, vagy a szakmámon belül, én azt már aláírnám. Na de látod, hogy a bátyát segéd edző, ez nem vonz téged? Vagy ebben nem érzel semmi vonzót, hogy csesztetni a gyerekeket a vízparton? Hát, koránkerés miatt nem. Hogyha felvennének fél munkarendben, hogy akkor a délutáni edzéseket visszamegyen, akkor lehet. Lehet, hogy akkor csinálunk egy egyesület, és akkor ő csinálja a reggelt, én a délutánt. Na, hát ez egy family business. És akkor kiderül, de egyszerűen a sportot én beletettem, amit bele kellett tenni. Nem értem el olyan sikereket, úgyhogy úgy vagyok vele, hogy akkor valami más is van az életben, úgyhogy próbálok inkább más. Na de hát ugyanarra az egyetemre jársz, és ott nagyon sokan úsznak, tehát végigúszod ezt a 4 évet. Pontosan, de még nekem pont van még egy évem az úszásból, de inkább már próbálok arra nézni, hogy mi van tovább. Úgyhogy pont az a hangmérnökség miatt kaptam egy ilyen extra löketet arra, hogy vágyok úgymond felnőtté válni, hogy akkor befejezzem az egyetemet, befejezzem a sportot, és nekivágjak az igazi életre, hogy akkor a saját munkámba úgy helytálljak. És ha már az igazi életről beszélünk, akkor engem nagyon érdekel, hogy azért, mert vegyes házasság gyermekei vagytok, ezért értem már titeket az oviba vagy az iskolába, ezek szerint Spanyolországban kevésbé, valami negatív megkülönböztetés. Nekem a hozzáállásom miatt mindig volt, de azt mondtam, hogy az ebben, hogy kicsit ilyen karibiek vagyok, és akkor egy kicsit lazább vagyok.
De azzal volt néha, hogy így a magyar mentalitásra így ütköztünk. Spanyolországban sose volt ezzel problémám, mert a spanyolok az kicsit lazábbak, de itthon ezzel ütköztem. Az évek múltával ezek úgy megváltoztak, azért látták az emberek is, hogy azért mégsem vagy, hogy azért nő fel a gyerek, tanul, úgyhogy azt utána már kicsit úgy elengedték. De az elején voltak ilyen hozzászólások. És neked, Gergő? Hát én nem láttam ezzel, nem éltem át semmiet. Én gondolom, ez emberfüggő. Szerintem most is visszagondolva, ezek inkább ilyen poénos megjegyzések voltak, ugye ki hogy barátkozik új emberekkel, ki hogy ismerkedik. Szerintem főleg azok, akikkel így ismerkedtünk és viccelődtünk, azok igazából a legközelebbi ismerőseink mindkettőnknek, tehát én úgy vagyok vele, hogy ez csak megerősítette a jelenlegi kapcsolataimat, tehát ha ez nem lenne, az nem is szeretném megtudni, mi lenne akkor. Tehát, hogy értem. Egy nagyon butuska kérdés, de én minek utána, nekem is két hazám van, ugyan egy szívem van, de mind a kettőt nagyon szeretem, és nagyon érdekes, hogyha valami sportot nézek, vagy versenyt, akkor mindig megkérdezi tőlem valaki, hogy na és most kinek dukkolsz, az izraelieknek vagy a magyaroknak? Nálatok ilyenkor mi történik, mert van magyar kapcsolódásotok, itt születtetek, az édesapátok is magyar, ti is magyar állampolgárok vagytok, Spanyolországban szocializáltatok, tehát feltételezhetően van spanyol kötődések is, és az édesanyátok meg kubai, és feltételezhetően ti is legalább kubai állampolgárok is vagytok. Akkor kinek drukkoltak? Ez egy hosszú lista, tudom, néha. Én például olimpián mind a kettőnknek szurkolok, az nagy siker az, hogy ugye két 10 milliós fős államról beszélünk, és azért a top 15-ben benne vagyunk, az szerintem nagyon nagy siker. Fociban, de valami spanyoloknak szoktam drukkolni. Most, hogy hazaköltöztünk, egyre jobban elkezdődött azért a magyar foci iránt kicsit az érdeklődés. Na de mindjárt indultok vissza az egyetemre Amerikába. Hát de most már azért belém vert egy kicsit, hogy akkor a magyar válogatott néha nézni kell, hogyha játszanak, úgyhogy azt elkezdtem. De leginkább attól függ, hogy milyen sportág. Most vannak olyan sportágok, amik azt mondanám, hogy inkább magyar sportágak, és vannak olyan sportágok, amik inkább kubaiak. Úszás az inkább magyar. Most atlétika, box, azt szerintem inkább egy kicsit ilyen kubai, úgyhogy lehet egy kicsit elterelni a figyelmet, hogy akkor ki, mikor, merre. Gergő? Én pedig csak élvezem a sportot, tehát szerintem az, hogy most ki milyen szint képvisel, igazából az egy nem felszínes, de... De mind a két himnusznak. De mind a kettőnek, még a spanyolnak is, mert főleg én csak az úszás példáját tudom mondani, ott ha mindegy, milyen színűen, milyen országban jön az ember, az a lényeg, hogy fejlődjön a sport, és ha én részese voltam a sportnak, már örülök, hogy még ha nem is az én sikerem, de vagy a magyar, vagy a kubai, vagy a spanyolok. Van, és akkor mi van az amerikaiak? Hát mégiscsak amerikai egyetemeken tanultok. Hát azért tartsunk össze már mi, ahol tartozunk. Az amerikaiak úgyis, hogy mindent megnyernek, olimpián főleg mindig tarolnak. Úgyhogy én szeretem inkább ezt, egy kicsit ez a Dávid gólját ellen, ezt kicsit szeretem azt a sztorit, úgyhogy mindig szeretem, hogyha kicsit akit nem várunk, az nyer, úgyhogy inkább azoknak drukkolok, mint hogy a nagyobb favoritoknak, amire azért tudod, hogy egy bronzérem azért biztos befogást tegyük fel, 100 méter gyorsúszásban azért benne van a nagy esély, hogy egy amerikai ott lesz a dobogon, most az, hogy egy kubai, magyar ott legyen a dobogon, azért ott mégis megizzadsz a képernyő előtt, hogy na, akkor érjünk oda. Úgyhogy engem az mindig megfogott. Én Real Madrid drukker vagyok, úgyhogy az kicsit olyan, mint hogyha olimpián Amerikának drukkolnál, úgyhogy abból a szempontból én már drukkolok egy nagyobbik csapatnak, onnan kicsit inkább izzadom a képernyő előtt a többit. Mennyire érezhető a gondolatvilágotokban az amerikai egyetemek légköre? Mennyire vagytok amerikaiak? Vagy csak egyszerű studentvízás külföldiek vagytok? Hát Dani az jobban átvette ezt az amerikai mentalitást. Én még próbálom szokni, hogy az amerikaiak lazábbak a spanyoloknál is, és jobban szórakoznak, jobban élik az életet, tehát nem az a
percre pontos program van, mint itthon, ahogy mi szeretjük, minden menetrend szerint működjön. Kint, ha valami késik, csúszik, nem baj, mindenki késik, csúszik. És ez nagyon, egy olyan éles stílus, amit megszokni nehéz, de hogyha az ember elsajátítja, onnantól ezek olyan boldogabb lesz tőle, jobban tud adaptálódni mindenféle szituációhoz. Én azt hittem, hogy ez csak ilyen olasz meg izraeli, hogy azt mondják, hogy manjána, tehát hogy helyreérünk arra még. Na és akkor hol értiteket az első szerelem, és kezdjük a fiatalabbal? Hát az itt Pesten valószínű, a tinédzser évek végét, közepét azt itt éltük meg, úgyhogy nekem az úgy pont itt ragadt meg. Utána... Volt. Hát a spanyol lányok is nagyon tűzösen. Hát nem, utána még azért van időm, előbb most már szeretném befejezni azt, amit be kell fejeznem, amit elkezdtem, azt a diplomát, és utána lesz időm azért minden másra. Most egy kicsit a pályámon szeretnék már elindulni, utána meg lesz még minden. Türelem az is meg lesz. Igen, Gergő. Hát mivel mindketten itt nőttünk fel, úgymond gimnazista évek alatt, tehát nekem is itt, de most én is úgy vagyok vele, hogy csak magamra szeretnék fókuszálni és karriert építeni. Na, de nem kérdeztem idáig meg, csak úgy fittingeltem a dologgal, hogy de hol akartok karriert építeni, mert most jelen pillanatban Amerikában éltek, életvitelszerűen, mert ott jártok az OK-ra, ott reggeliztek, ebédeltek, vacsoráztok. Mennyire, tehát előbb-utóbb el kell dönteni, hogy akkor az ember hol telepszik le, ha bár a legjobb útközben lenni szokták mondani, de hol szeretnéd a karriert felépíteni? Nekem egy ideális körülmény majd a jövőben az lenne, hogy 6 hónap külföldön, 6 hónap itthon, így mindenkivel tudnám a kapcsolatot tartani még, de nem kizárt az, hogy Amerikába ott még ott lennék egy 5-10 évet, és visszajön Isten a Európát, nem hagynám el. Vagy az se kizárt, hogy hazajövök 2 év múlva, majd vissza. Tehát, hogy az a szerencsém, hogy a szakmában nagyon sok lehetőség van külföldön is, itthon is, és nagyon sok a nemzetközi cég, tehát sokszor lehet az, hogy ők fizetik, hogy menjek el újabb. Tehát, ahogy azt szokták mondani héberül, hogy nomád életet élni egy laptoppal, éppen útközben, vagy valamelyik reptérről bejelentkezni, vagy szállodából. És te? Valami ilyesmi elképzelés, az a nomád élet, de inkább Európán belül. Hát Európa de... vagy Dél-Amerika az, ami ugye a szívemet azt úgy most így kicsit érdekli. Ezt a kettőt zenei világ az... miatt, vagy melyik zenei világ áll? Mindenféle zenei stílus szeretek, de nem csak a zenei dolgok miatt, hanem azért a mai világban a médiának kell hang is, úgyhogy ha van egy média cég, azért nagy valószínűséggel remélem be tudnék férni valahova. Úgyhogy szimplán úgy vagyok vele, hogy azért fiatal vagyok, nem vagyok még itthon, azért csak most ragadjam meg szerintem az alkalmat, hogy most még utazzak, mert hogyha egyszer talán az ember visszajön, utána akkor már nehezebb elindulni újra. Úgyhogy az ember most 21 óta vagyok kint, most tegyük fel, meg az ember utazik még 10 évet, külföldön dolgozik, utána hazajön 35 évesen, lehet, hogy utána úgy van vele, hogy most már akkor itt letelepednék, itt maradnék. Úgyhogy most inkább pont azon lennék, hogyha van lehetőségem külföldön dolgozni, akár fél évet elfogadnám, és akkor jönnék, mennék kicsit így nomádként, hangmérnökönként. Most azért nagyon sok dolgot tudunk, felhőbe feltöltik, letöltöm, laptopomba megcsinálom. Igen, de az igazán nagy kiadók, zenei kiadók, persze Magyarországon is vannak televíziók, meg vannak, de tulajdonképpen azért az mégiscsak Anglia vagy Amerika. Igen, néztem én, nagyon sok kiadócég van, aki ugye zenéket forgalmaznak pontosan Londonban. Adtam be jelentkezéseket is rájuk, de még vissza nem hallottam tőlük, de remélem pont egy ilyennél én nagyon szívesen el tudnék dolgozni, mert pont néztem, hogy azért nem kötik hozzád, hogy azért ma már ott legyen, nagyon sok ilyen hibrid rendszerrel megy, szóval azt tudnám pár hónapot ott, pár hónapot itt, és azt én is el tudnám fogadni. Világos. Általában minden gyereknek van nagymamája, meg nagypapája. Ti nagyszüleitek mind a két oldalon megvannak még? Meg. Na és velük hogy közlekedtek? Például az anyai nagyszülőkkel. Hát
Az kicsit nehezebb, mert mégiscsak Kubában vannak, tehát ez nincs olyan rendszeres látogatás, mint a apukánk szerinti nagymamánkra, de ha Kubában vagyunk, azért igyekszünk mindenkit meglátogatni ugyanúgy. És ők nem szoktak Spanyolországban, amikor odaéltetek, oda menni, vagy Kuba azért még mindig Kuba? Kuba azért még mindig Kuba, bár egyre kezdik a gondolkodásokat megváltani ők is, de azért Kuba még mindig Kuba. És ugye ennek köszönhető, hogy vagytok, mert az édesapátok elment oda orvostan hallgatónak, és ott ismerte meg a mamádat. Neked mennyire túlzárt Kuba? Én azért kicsit romantikázom Kubát, mert általában, amikor oda megyek, egyből kikapcsolok minden telefonomat, minden internet, minden, ami azt mondanám, hogy összeköt minket ehhez a gyors világhoz, én azt egyből, ahogyan belépek Kubában, azt kikapcsolom. Úgyhogy nekem egy ilyen romantikusabb érzésem van Kubához. Nem élek ott, tudom, hogy igazából azért nehézségekkel él az a kubai, aki ott él nap, mint nap, de remélem ez majd változik, és az a elképzelés, ami szerintem nagyon sok embernek van ott azon a szigeten, az majd megvalósul, de szerintem idő. Egy gyerek az általános iskolába elkezdi a hazája történelmét megtanulni, és ahhoz lépten nyomon igazodik, tudja, hogy kik a példaképek. Na most, ha valakinek vannak kubai példaképei, vagy romantika, együtt érez a néppel, vagy spanyol, vagy még amerikai is, hogy fér ez meg? Tehát persze ez csiszolja az embert, mert minél több nyelven beszél, annál többet ér, de viszont mindezt felszívni a hely történelmét azért nem egyszerű. Nekem egy, ami megmaradt, még amikor ide jártunk ugye a suliba, azért már egy ideje, már lejártuk a gimit, de a költők megmaradtak itthon, az, ami ugye a suliban, meg amit ugye így oktattak. Történelem az is megmaradt, de kifejezetten leginkább költők maradtak meg nekem. Petőfi, Ady Endre, ezek valahogyan úgy nagyon megmaradtak. Gimiben lehet, hogy ezek voltak a legnehezebbeket, és ezeket annyiszor átjáratták velem, hogy akkor megtanultam, és akkor azért lettek így az életek. De szenzációs romantikus versek vannak, és hősök. De azokat pedig pont nem tanultam. Pont amikor ilyen nagyobb irodalmi dolgokat tanultunk, azokat pont itthon gimnáziumban, úgyhogy inkább magyar irodalom volt. És mennyire ismeretitek a kubai történetet? Hát azon kívül, amit olvastunk saját szabadidőnkben, vagy filmek alapján, mivel nem jártunk ott iskolába, azért sajnos sok mindent. Tehát ott csak inkább nagyihoz jártok. Így van, ott csak a családi iskolába járunk, mondjuk úgy. Ott, amit ők mondanak, igazából mi azt vesszük történelemnek. Nyilván ott vannak a mindenki által ismert történelmi események, de azon kívül igazából, legalábbis a részemről ez az érdekes dolog, hogy minden ország más szemszögből tanít mindent, pedig minden ugyanúgy történt mindenhol, de mindenki máshogy nézi, máshogy magyarázza el. És például a spanyoloknál is, meg Amerikában is ez nagyon köztudott, hogy ott csak spanyol történelmet, meg amerikai történelmet tanítanak. Az, hogy mi történt szomszéd vagy Európában, vagy másik kontinens, az nem érdekes sajnos. Tehát mivel Spanyolországban is sok időt eltöltöttünk, ezért nagyon szűk látáskörünk is volt egy ideig. Értem. Megismerkedtek egy lányjal, mit vártok el tőle, milyen konyhát vezessen? Mert más egy kubai konyha, más egy amerikai konyha, az egyáltalán konyha, elnézést amerikaiak, és más egy magyar konyha, meg Spanyolországban is másképp esznek. Nem főzök majd, majd nem félek. De nincsen egy ilyen szívhez közelibb, hogy akkor kubai kaját szeretnék csinálni, vagy épp magyar. De igazán könnyebb ételt? A kérdés, zsírral vagy olajjal? Inkább zsírral azért, mint az olaj. De azért, mert kell az edzéshez, hogy utána az leolvadjon? Hát azért kis pörkölt, de azért a kis zsír azért finom azért jó az. Te? Magyar konyha. Most Amerikában egy lakásban laktok?
Nem, én mi külön élünk jelenleg, de szerencsére egyikünk se él már a kollégiumokba, tehát több a szabadság, tudunk főzni, és ezáltal is magyar konyhát tudok ott is kint. Te meg amihez éppen hangulatod van. Kedves nézőim, megpróbáltam bemutatni két fiatalt, akinek megadatott, hogy az édesanyjuk Kubába született, az édesapjuk Magyarországon, nagy találkozások színhelye Kuba, ők viszont itt születtek ezen a tájon, majd elkerültek Spanyolországba, Amerikába, Kubába csak látogatóba, így is lehet. De higgyék el, hogy az ő szívük megdobban bármelyik himnuszt hallják a sporteseményeken, és látják és hallják, hogy a magyar nyelv is ajkukban van. Ez volt a mai meglepetésem hűsítő jégkockákként, és nézzék át még egyszer alaposan ezt a beszélgetést, hisz hogyha a le kéne vonjuk, hogy miről is szólt, az, hogy mégiscsak oda kell figyelni, és az unokákat elzavarni, vagy hegedüljenek, vagy sportoljanak, csináljanak valamit, ami rendszerességre tanítja őket, és ez esetben mind a két riportalanyomnál sikerült. Köszönöm, hogy rendelkezésre álltatok. Maradt-e bennetek valamit, amit meg kéne osztani a nézőkkel? Szurkoljanak nektek? Csak annyit köszönjük szépen, hogy itt lehettünk, ez tényleg egy megtiszteltetés volt számunkra. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Ennyi volt már a 7 órás vendég. További jó tévézést, ne felejtsék el, mi azért vagyunk, hogy önök soha ne legyenek egyedül. 7x24-ben természetesen építő jellegű véleményük van, és elmondják, hogy mit szeretnének. Nyugodtan telefonáljanak, emlékeznek rá este 9-ig, ahogy szoktam mondani a pirkadatba, és nem péntek estétől szombat estig, mert akkor én is ünnepelek. Köszönöm, hogy velünk voltak, további jó tévézést, holnap reggel találkozunk a pirkadatba, a viszontlátásra.